Az bajnok. Nice. Oh. Ну, блядь! Genius, блядь! Ёбаный! I love you, папа! I love you! Bonáró jön meg. egy lovos. Bonáró. Elbújt oszlop mögé, vagy hova faszom van. 20 alatt van. Utcsó sortról. Bombát tartja. Lovosan van nagyon, lovos. He's B. Come on B, guys. Orange. He's turning B. Oh. Oh. Kina, mi az Isten? Lőd már le! Lőj! Tessék. Jézusom! Húztam az időt, ameddig tudtam. Jézusom! Hé, megnyertük, nem? Nem napi vagy. Az jó, majdnem. Joke, cheer. Nice. Ott van, szedheted. Ezt szedjem? Szedem. Na persze, tiéd legyen az dicsőség. Nem baj, megöltem két embert, ne foglalkozz vele, bazd. Semmi baj. Persze, szedd csak föl nyugodtan. Jaja. Semmi baj. Azaz. Ha tartsd meg azt a gránátot, hogy elfüstölnél, akkor elfújhass. Itt van nálam. Gyere hátrébb. Szép. Szép volt. Most hogy gyere hátrébb, bazd meg. Jajadok egy ákát. Istenem. Azt meg van, aki kibaszott a gameből. Kértek szünetet, ne le kell nyugodnom, bazd meg. Dobjatok egy füstöt arra, aztán menjetek át a B-re. Fire már dobod azt mondom. Robom. Hárman vagyunk. Gyertek a hír. Egy longról kina. Egy van már csak. Az utca az leglovosabb. Az utcsó szó van. Nem tudom. Sok kint lesz. Ja, kint van víz. Nem, fönt. Eltaláltam a molotovot. Köszönöm. Bonánban jók vagyunk, Tamu? Várjál, kivettem a vét. Egy letolja. Micsoda? Kettős sort, le fognak Nem tudok játszani. Szar vagyok. Nem Kettő. Akkor én mit mondjak? 9 golyón van. Nagy Van már ide. bejelen. Köszi.